Norbi az adósait update-eli az arckönyv oldalán. Nem lájkol már benneteket, és meg is bög talán, és nem küld nektek maci szívet a nevetek napjára. Küld helyette behajtót, hát fizessetek már ma. Az nem buli. Kata tuti nő marad, Peti papa hidd el, hát nyugi. Nem lesz panasz se formára, se korra, és Kata egy hátszélt nem bukik majd orra. Peti, ha a nejednek megvan már a dátum, neked meg nem ártana egy kisebb arcimplantátum. Balekosz, akanos görög, az agya mindig egy témára pörög. Lehet ifjú, öreg, vörös vagy barna, a hímzés órán bárkit levarna. Nyelvtanórán húzd be a nyelved, nyalni a tanárnak, ez a te elved. Nem jó, ha mindent nyíltan kiraksz, ötöst ma is csak kézi munka órán kapsz. Atletikos trikosz, vedd már észre, atletikos trikosz, vedd már észre. Senki nem vevő a gorog joghurtod receptjére. Ha kimegyek az állattelepre, jól áll a markomban a gereble. A bíróságon én nem balhézok, inkább nagy vidáman ganézok. Birkát ettetek a kezemből, csak ne kérj vissza lét a zsebemből. Teljesítem minden állat vágyát, amikor dalolva hordom ki a trágyát. Keleti Györgyi a faterra abban hasonlít, hogy mereven áll bármely férfi, akit megszólít. Véget ért az 1001 éjszaka és a drága kéj. Kalocsa állam pusztán folytatódik a keleti éj. Szegény fater nem tudja, de mások se sejtik, hogy mennyi vonat siklott be a keletibe eddig. Mónika visszatér, talán főzni fog, vagy újra kibeszél. Talán a kettőt kombinálni lehetne, és a bunyó után mindenki jót ehetne. És a nézők már kíváncsi lázban égnek, milyen pépes kajákat főz majd a sok fogatlan vendégnek.